13. alkalommal rendezik meg Nyíregyházán a Kelet-Magyarország Eismann Hungária teremlabdarúgó tornát. A rendezvény már a nemzetközivé nőtte ki magát, ugyanis az első közös svájci csapat adta le jelentkezését a tornára. A torna rangját az is jelzi, hogy már most 21 csapat nevezett eddig. December 22-ig várjuk a nevezéseket, de a beérkezések sorrendjébe fogadjuk el. Ha korábban megtelik a létszám, akkor ott lezárjuk, hiszen jelen pillanatban 21 csapat leadta jelentkezését, és hát mindenkit várunk, a városi stadionba személyesen is megtalálnak, és 25 ezer forint a nevezési díj, a tornának egyébként 500 ezer forint az összdíjazása. Az eddigi évekhez képest minimális változás történt a torna szervezésében, mégpedig az, hogy a nagy érdeklődésre való tekintettel 32-ről 36-ra változott azon csapatok száma, akik jelentkezhetnek a tornára. Az Eismann Automotive Hungária Kft. Idén ünnepli 20. évfordulóját Nyíregyházán. Szeretnék, ha ez a torna még nagyon sok éven át a megye, a város, és akár Európa szinten hagyomány maradna. Mi nekünk az a társadalmi szerepvállalás nagyon fontos. Ugye Nyíregyházán vagyunk itt 20 éve, ugye 20 éves az Eismann. Szeretnénk visszaadni egy kis támogatást és segítséget a nyíregyháziaknak, a megyei lakosoknak, ezáltal, hogy ott tudnak sportolni, tudnak szórakozni, ugye igazából a Continental Arénában az adott a feltétel mindennek, mind a jó sportolási lehetőségnek, mind a kultúrát mérkőzés nézésnek, és ez az a rész, ahol a cégeknek hozzá kell járulni, a város és a megye, és most ugye igazából ugye jönnek Romániából és Svájcból is csapatok, azt mondhatjuk, hogy Európa szinten a társadalmi szerepvállalás fontos, hogy a dolgozók ne csak dolgozzanak, hanem érezzék azt, hogy fejlődnek és gyarapodnak minden területen. A tornára bárki jelentkezhet, a csapatok 5+1-es rendszerbe játszanak, a mérkőzés 2018. január 5-e és 7-e között rendezik a Continental Arénában.